Jó estét kívánok, kedves nézőink! A Makkói Városi Televízió 18 órai szerdesti híradóját látják. Köszöntöm Önöket, jöjjenek legfontosabb híreink! Eszter könyvén keresztül kerültek közelebb Istenhez a Biblia tábor gyerkőcei. Nyári időszakban is fokozott óvatosságra hívják fel a figyelmünket a szakemberek a közlekedés terén. Évzáró táncbemutatót tartott az Íris Táncklub Makó Sportegyesület. A gyomorrontás túlzott mennyiségű vagy romlott étel fogyasztása, valamint vírusos vagy bakteriális fertőzés okozhatja. A jellemző tünetei a gyomorfájdalom és a hányinger. A nyári nagy hőségben fokozott figyelmet kell fordítani a friss ételek fogyasztására és a kiszáradás elkerülésére. Hetek óta tartó nyári kánikula köszöntött be hazánkba. Ilyenkor előfordulhat a gyomorrontás, amely egy tünetegyüttes, és a háttérben nagyon sok minden állhat. Lehetnek ezek kórokozók, vagy csak egyszerűen túlterheljük a gyomrunkat. Emelte ki televíziónknak dr. Bosnyákovics Tünde, a Csongrád Csanád Vármegyei Kormányhivatal Népegészségügyi Osztály főosztályvezetője. Tulajdonképpen gyomorrontásról, hurutról akkor beszélünk, ha kialakul egy gyomorfájdalommal, hányással, rossz közérzettel, esetleg hőemelkedéssel, lázzal vagy hasvenéssel járó megbetegedés. A nyári melegben a baktériumok jóval gyorsabban szaporodnak, mint hidegebb időben, ezért elképzelhető, hogy az az étel, amiben eredetileg mondjuk csak egy-két kópia szalmonella baktérium volt megtalálható, pár óra alatt ezek a baktériumok elszaporodnak. Tehát az első és legfontosabb szabály, hogy mindig frissen főzött ételt, jól megfőzött, jól megsütött ételt fogyasszunk, vagy ha ezt az ételt nem fogyasztjuk el, akkor minél hamarabb ennek az ételnek történjen meg a hűtése. Hozzátette, ma már nagyon sokan választják a házhoz szállítást. Ilyenkor arra kell odafigyelni, hogy az ételek ne álljanak sokat a melegben, mert ez idő alatt megtörténik a baktériumoknak az elszaporodása, mint például a szalmonella és a kampirobakter baktériumok. Továbbá szó esett arról is, hogy vírusok is terjedhetnek az ételek által. Annyit kell tudni, hogy még a baktériumoknak kvázi táptalaj az étel, a vírusok azok nem szaporodnak tovább az ételbe, azok rákerülnek az ételre, és az étele, vagy az ivóvíz, vagy bármilyen víz tudja továbbvinni a vírusokat. Tehát a leggyakoribb vírusfertőzések a kalicé vírusfertőzés, illetve a rotavírus fertőzés. A vírusos fertőzések általában jóval gyorsabban lezajlanak, a kalicivírus fertőzésnél a vezető tünet a nagyon erős hányás, ez gyakorlatilag egy-két nap alatt lezajlik. A rotavírus fertőzés egy kicsit elhúzódóbb, lázas lehet, itt nagyon jellegzetes egyébként magának a fertőzött beteg székletének a szaga. Hozzátette, ha megtörténik a baj, akkor nagyon nagy odafigyeléssel kell lennünk az idős betegek és a gyermekek felé, hogy ne száradjanak ki, a folyadékot megfelelően kell pótolni, illetve egy orális dehidratáló oldattal az elvesztett ásványokat, cukrokat be kell vinni a szervezetbe. A szakember továbbá kitért arra is, hogy hogyan tudjuk megállapítani a kiszáradást. A gyerekeknél ezt a kiszáradást abból vesszük észre, hogyha bevont lesz a nyelvük, beesett lesz a kis szemük, sötét karikák jelennek meg, és hogyha a bőrt összeráncoljuk a kis hasukon, akkor ennek a bőrnek elveszik a torgora. Tehát, hogyha azt látjuk, hogy a gyereknek bevont a nyelve, ilyen kis bágyat lesz, elesett, és továbbra sem tudjuk itatni, és tart tovább ugye a hányás hasmenés, akkor mindenképpen orvoshoz kell fordulni, vagy akár ügyeletre el kell menni, mert számukra mindenképpen infúziós terápia megkezdése indokolt. Hangsúlyozta, ugyanez vonatkozik az idős megbetegedett személyekre is. Időben kell szakember segítségét kérni. 16. alkalommal szervezte meg a Belvárosi Református Egyházközség a Biblia hetet, melynek idei témája Eszter könyve volt. A gyermekeknek énekes, táncos és kézműves foglalkozásokkal készültek a hét folyamán. Több mint 50 gyerkőc jelentkezett a bibliai táborba, melynek a Juhász Gyula Református Gimnázium Technikum és Szakképzőiskola adott otthont. Eszter könyvével és történeteivel ismerkedhettek meg játékos módon azok a kicsik, akik részt vettek az egyhetes foglalkozáson. 16. alkalommal szervezi meg a Belvárosi Református Egyházközség a vakációs gyerek Biblia hetet,
és ezen a héten Eszter könyvével készültünk, azt dolgoztuk fel az Ószövetségből minden napra. Minden nap elhangzik ugye a bibliai történet, annak feldolgozása és ahhoz illő kézműves foglalkozások. Ami nagyon fontos a gyerekek számára, ugye ők kisebb gyerekek, és nyilván azért Eszter könyve nem egy nagyon könnyű történetet dolgoz fel önmagába, vagy mondd el. Így a gyerekeknek azt emeltük ki, hogy Isten gyermeke számára Istennek mindig a legjobb, legtökéletesebb terve van. A keddi napon a forgatós táncegyüttes vezetői és egy páros látogatott el a táborba, és mozgatta meg a gyerekeket, a délelőtt pedig játékokkal, csoportos és kézműves foglalkozásokkal telt, a legtöbben már visszajáró vendégei a tábornak. Mi csináltunk koronát papírtálcából, meg a történethez kapcsolódóan. Mi volt a történet? Miről szól a történet? Hát az Eszter könyvéről. Eszterről és Ahasvérus királyról szólt. A gyerekek egy táborhimnuszt is tanultak, amit örömmel énekeltek el stábunknak. A szervezők szerint az egyhetes tábor alatt a gyerekek játékos programokon keresztül mélyíthetik el kapcsolatukat Istennel. A nyári időszak számos veszélyt rejthet a gyermekek és a sofőrök számára. Vad Róbert, a Csongrád Csanád vármegyei rendőrfőkapitányság balesetmegelőzési bizottság őrnagya és titkára, a járművezetők és a szülők, valamint a fiatalok figyelmét hívja fel a legfontosabb szabályok betartására. Megszólaltak az utolsó iskolai kicsengetések, véget ért egy újabb tanév. Sokan a munkát is letették erre az időszakra. A nyári hőségben és a vakáció alatt a makkóiak és a környékben élők százai kerekedtek útra. Napjainkban trendivé vált az elektromos rollerrel való közlekedés, mely szintén egy újabb veszélyforrás jelent mindenki számára. Fokozott figyelemre hívja fel a sofőrök figyelmét Vad Róbert, a Csongrád Csanád vármegyei rendőrfőkapitányság balesetmegelőzési bizottság őrnagya és titkára. Kicsengettek az iskolákból, és a vakáció nem csak a felnőtlen kikapcsolódást, hanem veszélyeket is tartogathat. Szeretném felhívni az autósok figyelmét, hogy ahol az elmúlt 9 hónapban nem lehetett gyermekek nagy számú megjelenésével találkozni, tehát a játszóterek, szabadidőparkok környékén, most számolni kell napszaktól függetlenül ezzel a jelenséggel. Lehet, hogy hatalmas közhely, de ugyanakkor a igazság tartalma van, hogy ahol gurul a labda, ott néhány másodperc múlva megjelenik a gyermek is. Ezért kérem a járművezetőket, hogy ezeket a helyszíneket fokozott óvatossággal és megfelelő körültekintéssel közelítsék meg. A gyermekeket pedig arra kérem, hogy akár gyalog az úttestre lelépésről, akár kerékpárral egy kereszteződésbe behaladásról van szó, mindig győződjenek meg arról, hogy megadják az elsőbséget, és biztonságosan át tudnak-e kelni. Hogyan is? Légy óvatos, alaposan néz körül, és a szemeddek higgy. Az őrnagy szavai nem csak az autóval közlekedőket, hanem más eszközök vezetőit és a gyalogosokat is óvva inti. Ugyanakkor fontos a szülőknek is megtanítaniuk a gyermekeiket a helyes közlekedésre. A sofőröknek továbbá érdemes arról is meggyőződniük, hogy minden rendelkezésükre áll a biztonságos elinduláshoz. Nem szabad megfeledkeznünk a téli gumiabroncsok lecseréléséről sem. Ártalmatlannak tűnik, mégis nagyon fontos az évszaknak megfelelő autógumik használata, hiszen ebben az esetben a féktávolság megnőhet, és ez balesetet okozhat. Minden évben a Hagymaházban tartja évzáróját az Íris Tánc Klub Makó Sport Egyesület, amelynek tagjai hónapok óta készültek az idei bemutatóra is. A nagy sikerű estén fellépett a civil szervezet összes csoportja. Szombaton este a Hagymaházban léptek fel az Íris Tánc Klub Makó Sport Egyesület csoportjai. Ez a rendezvény minden évben a civil szervezet legnagyobb eseménye. Gera Zoltántól megtudtuk, a bemutató időpontja ezúttal kicsit későbbre került, viszont nagyon jó évet zártak,
Büszke az egyesület minden tagjára. Most egy picit több programunk volt évközben, ezért egy picit csúsztunk, gyakorlatilag egy hónappal később rendezzük meg ezt az évzáró műsorunkat. Ezért nem is gálának nevezzük, mert nagyon messze vagyunk már a Táncvilág napjától, ami ugye április 29-e. A jövőben is tele vagyunk tervekkel meg programokkal, készülünk táncversenyekre, amit jobban szeretnénk csinálni, de nem tudjuk, hogy hogyan. Úgyhogy ha valakinek van erre létszája, akkor azt szívesen vesszük. Sajnos a létszámunk az folyamatosan fogy, egyre kevesebb gyerek van, egyre több inger éri őket, egyre több lehetőségük van elfoglalni magukat az iskolai időszakon kívül. Úgyhogy most a Covid után megálltunk ebbe az 50-60 fős létszám struktúrában, nagyságrendileg ezen szeretnénk majd a jövőben javítani. Az egyesületben minden korosztályból vannak tagok. Számukra a közös nyelvet és összetartó erőt a zene jelenti, mondta el televíziónknak az egyesület táncpedagógusa. Azt gondolom, hogy a kulcs a zene, meg a mozgás, tehát a tánc, a jó zene. Egy jó zeneválasztás nagyon-nagyon sokat jelent az embereknek, nem csak nekünk, hanem másnak is. Azt gondolom, hogy a zene nagyon sokban tud segíteni, akár hogyha szomorúak vagyunk, akár ha vidámak vagyunk, egyből táncra perdülünk, úgyhogy én azt gondolom, hogy a zene az nagy kovácsolóerő. Nyilván a társaság is. Nagyon jó társaság gyűlt össze itt az évek alatt a felnőtteknél, úgyhogy nem csak táncolni szoktunk eljárni, illetve szoktak eljárni, hanem egyéb különböző más beszélgetésekre is össze szoktunk jönni. A csoportok tavaly szeptember óta készültek erre az előadásra, és tanulták folyamatosan a koreográfiákat. Egy-egy ilyen fellépés plusz motivációt is jelent számukra. Én régebben is táncoltam, amikor iskolába jártam, akkor is, de ez valószínű, ez a megmérettetés, ez azért is motivál, mert ez számomra, hogy mondjam, egy olyan lételem, amit bebizonyítom a családomnak is, hogy valójában, hogy mire vagyok képes, nem csak a normál munkában, hanem így, mint egy bármiben van, aki zenél bármit, én táncolni tudok elvileg, és ebbe tudom bebizonyítani. Ha van az embernek egy jó partnerja, akkor ezt véghez is tudja vinni. Az Iris Tánc Klub Makó Sportegyesület mintegy 10 évvel ezelőtt eldöntötte, hogy a működésüket elsősorban nem a versenyeken való részvételre építi, ám ettől függetlenül hobbi szintű megmérettetéseken folyamatosan részt vesznek, és különböző rendezvényeken is szívesen lépnek fel, többek között Makón is. Érkezzenek legfontosabb híreink, még egyszer röviden. Eszter könyvén keresztül kerültek közelebb Istenhez a Biblia tábor gyerkőcei. Nyári időszakban is fokozott óvatosságra hívják fel a figyelmünket a szakemberek a közlekedés terén. Évzáró táncbemutatót tartott az Iris Tánc Klub Makó Sportegyesület. Kedves nézőink, ne feledjék el, ha lemaradtak a híradóról, anyagainkat megtekinthetik a VTV Makó YouTube csatornáján, vagy látogassanak el Facebookos közösségi oldalunkra, illetve weboldalunkra www.makotv.hu-ra, ahol megtalálják és visszanézhetik híreinket. Ez volt a július 3-ai szerda esti híradó. Legközelebb holnap jelentkezünk ismét friss hírekkel, tartsanak velünk akkor is. Én már a búcsúzom önöktől, kellemes estét kívánok, viszontlátásra!